ezt a fát kivágták, pedig nézzétek már meg, milyen szép az izéje is neki. Hogy is hívják ezt? Fűrészpor. Milyen szép volt már ez a fűrészpor. Ezt kivágták. Kivágták a fát. Nézzétek meg. És ilyen jó hűvös. Sokat esett az eső tegnap. Úgyhogy itt vagyunk a gyártelepen. És kivágtak egy ilyen fát. De hogy lehet ilyen nagy... Fú, itt hangyák vannak. És hogy lehet ilyen nagy geciség? Ilyent én még sose hallottam. Ilyen a gyártelep, meg ilyen itt a polgármester a gyártelepen. Hogy lehet ilyen, hogy kivágunk egy szép fát? Azt is nézd, kamerázni itt le végig erre, hogy milyen szép volt. Pedig milyen szép volt. A közep az is. Milyen egészséges volt. Nem is volt elrohadva, nem is volt elrohadva a közepe. Hú, itt apa, itt hangyák vannak. És nem is volt itt elrohadva sem. Nem volt nagyon szép fa volt, pedig nagyon jó árnyékot adott mindennek, és úgyhogy kivágták egy ilyen szép fát, úgyhogy most oda megyek a polgármesteri hivatalhoz, úgy értem, hogy nem megyek be, és a gyártelep, valaki szóljon hozzá, létszik, aki ismeri a gyártelepet, vagy nézzétek meg műholdas ilyen izén, hogyha van nektek ilyen gépetek, vagy tudom, hogy van gépetek, akkor nem nézzétek meg. Még jönnek az autók is, és ilyenkor nagyon szép volt az idő, úgy értem, hogy tegnap szakadt az eső, dörgött, villámlott, de ilyen szép fát kivágni, ezt nem tudom elhinni. Ha felkerül a YouTube-ra, feltöltöm, akkor már nézzétek meg, hogy milyen komoly, hogy ilyen szép fát ki kellett vágni. Pedig itt laktak benne ilyen lódarazsak, tököm az, nem is azok, hanem szarvasbogarak laktak a fából. Másztak rajta a mókusok, meg tele volt itt mind virággal, csak levágták a virágokat, meg mindent szar, és ezt nem tudjuk elhinni a családdal, hogy miért vágták ki a fát. Úgyhogy megyünk odébb. Úgy látszik, hogy még nem lesz vége a videómnak. Na, még csak 2 percig élok. És ott egy autó, figyelem, nagyon komoly, hogy kivágtak egy ilyen fát. Nem hiszem, hogy miért vágták ki. Itt van, oda megyünk a parkolóba. Gyere, apa! És nem lehet ezt elhinni, hogy miért vágták ki. Hülyeség. Egy ilyen szép fát kivágni. Nem tudom, hogy ezért vannak a globális felmelegedések, az Antarktiszon, meg minden, hogy kivágnak egy normális fát, meg minden. Ki volt ez a hülye, aki ezt... Ki a tököm az? Az ott nem a Zsuzsiék? Ezek ilyen alkoholisták. Elnézést, de ezek alkoholisták. Gyere, apa! Itt lekamerázom a parkot, milyen szép. Úgy értem, már elhagytuk már a parkot, de hülye vagyok. Na, felmegyünk. Kurva anyám. Na. Jaj, darazsak is vannak. Minden lekamerázom nektek, felmentem ide. Itt van milyen. Itt van milyen szép a parkoló. Ugye egy parkoló a lófaszt. Hogy lehet egy ilyen szarvat kamerát venni? 10 000 forintért egy ilyen szart. Ott vannak a szép padok. Ott vannak a kövek. Aki... Fú, apa, gyere, inkább menjünk már hozzák azt az őrült kutyát, gyere! Gyere már! Gyere már! Tudod, mikor... Gyere már, hozzák azt az őrült kutyát, te majom!
széttépél engem, te majom. Te szerinted egy ilyen marcangolos kutya, azt hiszed, hogy ez egy cuki kis kutyuska, te egy... Na menjünk erre föl, nem erre. Hülye, nem megyek én arra. Menjünk. Nem! Nem! De! Gyere már! Nem tudom, hogy ő, de azt én nem szeretem azt a kutyát. Gyere már! Jó van is, már engem is. Gyere már, apám! És szóval kivágták azt a fát, pedig már nagyon csodálatos volt, és kivágták azt a szép fát. Sajnálom fákat. Már egy perc, már egy perc. Üssön már engem, ez a hülye autós. Ugye majdnem nekem jöttél te. A büdös autós, na. Akkor marázom, na itt van a parkoló. Ha megnézitek a buppáját, vagy mi a tökömet, akkor azt is látni fogjátok. Úgyhogy már láttátok majdnem az összes videómat. És nagyon köszönöm a feliratkozónak, aki feliratkozott nekem. És annak nagyon jó köszönöm, hogy egy van feliratkozóm. Feliratkozómnak köszönöm, hogy... Ó, ezt már 100-szor kimondtam. Hagyjuk. Úgyhogy ez volt itt hogy mennyire imádják a fákat. Én ahol járok az Irinyi iskolába, ott... Ó, basszus! Az Irinyibe, ahol járok, ott már tök szép a fű milyen szép zöld lett már. Itt van a műemlék. Mi volt az? Azt én nézítem oda? Vagy igen, ez az izé. Úgyhogy sziasztok!